Na, sziasztok! Itt a királytok. Game tutorial alapfokon videó lesz. Egy ilyen kis képet kéne megnyitni. És ezt kellene megcsinálni. Ezt az emberünket. GIMP logó. Át is lépünk. Fájl nyomjuk. Új. 1000 pixel. 2 layerbe kellett, ha jól emlékszem. Csinálunk is ilyet. Rányomunk. Brush. Egy durcába állítunk egy... Hát... Ajaj. Anyád. És szóval állítunk egy 20-ast. Ez így. Jó. Kicsit laggol a gimp. Ctrl-Z a törés, jól tudom, így van. És akkor nézzük is az emberünket. Beszeretem. Kell egy ilyen U betűt rajzolni a fejéhez. Na, ez orbitálisan csúnya lett. Szépen lassan így meghúzzuk. Aztán egyből lejön. Úristen. Ágyon ugye nem könnyű húzni a egeret. Robban is a jawline, és már megint undorító lett, kicsit akkor meghosszabbítjuk. Hát ez se fogadható, azt mondom. Ez már olyan, hát ez úristen, de csúnyák. Na ez jó lett, ez nagyon jó lett. És hogy jól látom, ez csak így egy egyenesen vonalnak kéne lennie. Szóval ezt így meghosszabbítom és így. Ez pedig szépen pont látom, hogy melyik törés ez az. Ezt innen kitöröljük. Visszajönk a brushba. És most egy ilyen orrot fogunk rajzolni neki. Viszont nyitunk egy új layert. Új layer, így van. Amiben megrajzoljuk az ilyen dudaor neki. Így, hát ez... igen. Egy ilyen dudaor neki. Szóval egy ilyen dudaor. Szóval egy ilyen dudaor. Szóval egy ilyen dudaort neki rajzolunk szépen lassan. Elég jó, nekem hasonlít. Nekem ezt tetszik. És bevetjük ezt, betöltjük szépen. Nagyon szép lett. Azon még lehet mit finomítani. 2 szemét fogjuk most megrajzolni következőnek. Előveszünk itt a brush-t. Csinálok egy olyat, amit én nem tudok, hogy kell. Hogy szétcserélünk, de szerintem ez az. Hobbján okosak vagyunk. Okosba egy ilyen szép szürkével. Rajzoljuk neki a 2 szemét. Ez nem lett túl szép, mert a szeme az itt fellóg neki. Egyik kisebb, mint a másik. Hát, hogy ez ilyen autizmusra, vagy... Nem tudom, hogy kitaláltak ki ezt a gamepad, de ez egy ritka szar program. Úristen. Aha! Összejön az. Ide tetszik. Hát nem a legszebb, de megrajzolnak neki. Megrajzolnak neki. Mert ők királyok. De szép lett, úristen. Betöltjük ilyen nem egészséges fehérrel még. Amire azt mondják az orvosok, hogy ez még nem jó. Szép lett, igen, de jó. Utána rajzolunk bele. Utána rajzolunk bele egy kisebb kört full feketébe. Ilyen néger színűbe. Átszik a brushba, mert... Ajjaj, ajjaj. Ajjajajajaj, mi történik itt, úristen? Majdnem már elütöttem a
Tökéletes. Ezt még kibővítjük. Jaj, de szép lett turista, és beszélező így már így csökken átrakja. Ezt, igen. Ó, de szép a turisten. Ide egy... Ó, hoppá! Elsőre! Ennyi! Hey! De szeretem! Igen. És akkor most veszünk egy olyat, hogy... Color Picker, mert ezt elfelejtettem, ezt a szít, ezt kicsit itt még kijavítjuk. Neki ilyen alaposan dolgozunk. Alaposan dolgozunk. Jaj, de szép lett, majdnem már ki is javítottam teljesen. Hoppá, ott is van. Aztán egy még, hát ez már szerintem így kékes. Sa-da-da-da-da. Jaj. Ott még azt kijavítjuk, az még meg lesz oldva. Semmi probléma, semmi ok alkodalomra. Semmi ok az angodalomra. Meg lesz mentve. Jaj, de szép lett. Kicsit kibővítjük. Ott azt a... Hát, hogy nem kell, jó az úgy. Aztán egy szép fehéret. Jaj. Szóval. Egy szép fehéretre. Kis pöttyökből, mert már nem vagyok magamban biztos. Jaj, de szép, jaj, de gyerő. Jaj, de szép, úristen. Hát azt még ki fogom nyomtatni, kiragasztom a falra, hello. Ajjajajajaj. Aztán az lesz, hogy megrajzoljuk neki itt ezt a GLS logót. Keresés a GLS logó. Egy ilyen szépet rajzolunk neki. Egy ilyen szépet. General Logistic Systems amúgy. Lehet, hogy a GLS az sokkal jobb. Akárminél. De a Magyar Posta Topon. Nullásba egyből. Egyértelműen egy ilyen szép GLS logót. Hova raktam? Halló! Ez az? Aha! Na itt is van. Szóval, ott jártunk, hogy egy ilyen szép GLS logót rajzol neki. Egy ilyet, hopp, tesz... Oh, jaj, megcsúszott. Oh, jaj, még langol is mellé, jaj, de én szeretem a gimpet. Úristen. Na, ez egy csöves Nike logó lett, igen. Jaj, de szép lett. Aztán rajzolunk neki egy szerkát a szájába. Félreértés nélkül. Ez ilyen barnás. Na, haló, csókolom. Ez egy ilyen barnás, lightos izé, de nézzük is, azt mondja. Hajde eltalálom, álljunk csak meg. Pont el van találva. Úristen. És akkor ide szája közepébe egy ilyen. Jó nagy. Hopp. Szépet, új. Jaj, de szeretem. Aztán egy ilyenből csinálunk egy kicsit lightosabb szít. Jaj, jó. Ezzel beszélezzük is szépen. Így. Aztán megrajzoljuk az ecsetnek a többi részét, mint például ezt a fém részét, ez nagyon szép. Itt rajzolnak egy ilyet. Aztán így szépen össze. Jaj, de jó lett.
Az pedig, hát maradhat fehér, ez a jelszínű, értitek most. És akkor... Amanóba! Megcsúszott a kezem. Azt Amanóba. Amanóba. Nem áll, hogy bedobjon meccsbe. Nem már. Ó, hogy a... Manógya. Aj. Hát ez hihetetlen. Fú, basszus. Na nem már. Hihetetlen. Megcsúszott a kezembe, laggolt a gép. Emberi hibák, értsétek meg. Emberi hibák, értsétek meg. A szexárdiak táncolnak. A szexárdiak táncolnak. Ott bejelentsem. Mire nincs itt a pele köztünk. Sajnos. Szívműtéte volt. Őnek is a nevébe is megy az a szám. És szeretjük, meg mindig imádjuk. Ő is szexárdi. Imádjuk és meghalunk érte. És kívánjuk azt, hogy gyógyuljon meg minél hamarabb. Ügy énekelj nektek. Egy tapsot! Na. Bravo! Beszpolnok ilyen durcába. Nagy laggok közepette. Miért vagyok de faszkinnel? Ott is van. Pacak Peter Griffin skin. Kicsit laggolunk, mert ez része a játéknak. Ez így van beépítve. Hoppá. De szeretem itt spawnolok a kedvenc helyem mellett. Robbanjunk is le. Ebből ugrunk kifele. Oda megyünk, ott sok a loot. Aztán lehet menni két oldalra is. 2-3 killt szoktam szerezni itten csak. Endgame olyan. Hát. Na igen. Robbanunk is idefele. Ez hol van? Rossz helyre jöttem. Vagy mi? Hello! Micsoda? PGT-n vár, most rátíz a csapatom végre, toppom már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de azért nem milliókat fújják már. PGT-n vár, most rátíz a csapatom végre. Ja, oda kellett volna ugolni. Na mindegy. Fújják már. Egyedül megyek tovább és nem érdekel senki. Egyszerű vagyok tesó, nem tudok mit tenni. Tudom sokszor te is lennél az én helyemben, de ez nekem jutott tesó, neked pedig nem. PGT-n vár, most rátíz a csapatom végre, toppom már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de a szövegem millióan fújják már. PGT-n vár, most rátíz a csapatom végre, toppom már. Nem vagyok én, ajajaj, fájtok mennek. Fújják már. Tudom merre jöttem én és tudom merre tartok. Mindent megtettem, de csak engem akartok. Azt hittétek egyedül, nem viszem majd semmire. De itt állok a színpadon, remélem, hogy elhiszed, hogy én Pump, kedvenc. is megnyertem. Sok ember lenne Az a jemben. nem hiszem el, de én ezt tettem. Hisz teljesen benne van a véremben. Egy kis pisztoly, az... hát... Na. El kell fogadni, ami van. Lennél az én helyemben, de ez nekem jutott tesó, neked pedig nem. Vár, most rátíz a csapatom végre. Emberünk itt, az... Hoppá! Jó? Easy win. Easy kill, ugye? Kis szarok ellen vagyok. Felhillelünk gyorsan. Bandage. Hoppá, takkolják a boss, ott van valaki. De szeretem, azt megölöm egyből. Hé. PGT-n vár, nagy helye. Hoppasz, feldobjuk magunkra a minishieldre. Ott van az emberünk, azt gyorsan meg fogjuk ölni. Na, pont rám jön a bot, persze. Persze jön meg a bot amúgy. Jaj, de szeretem ezt az AI-t. Jaj. Baj van. Hopp, micsoda kill. Azt, hogy eddig egy killnél járunk. Na viszont ott van fent az emberünk, én azt nem fogom lepussolni, bár... én nem játszok jól amúgy, én egy kalapszar vagyok. Mondom őszintén. Meg is öltük a gárdot. Ennyi volt ugye az egész. Itt van az emberünk, a boss, ugye?
Ajaj, kicsit laggolunk, kicsit laggolunk. Giochero Mazzella. Giochero Mazzella. Paradono baila. Ela popo. Az ember ez... Hát a fene, hagyjál már, úristen. Szóval, ott jártunk, hogy... Megrajzoljuk az ecsetnek a többi részét, feketével. Popozamiszám, Paraduru baila. Popozamiszám. Ide kell egy kis petty. Jaj, de csúnya lett, úristen. Egészet visszatör... Jaj. Szerintem még fog pedig végigkört Fortiba. Így a videó végére. Megünnepelni. Neymar song. Maci Fortnite-ozik. Paraduru baila. Popozamiszám. Paraduru baila. Popozamiszám. Paraduru baila. Pacekba azt kiszírezzük az emberkére. Game kedvenc programom. Tehát, hogy itt a többi játék elbújhat a game mellett. Milyen ki a gyász használ paintet, meg ilyeneket, amikor van game, tehát, hogy legjobb vállalat szerintem. Ó, hogy a... Ó, ez a no copyright zene. Még az ágyon nehéz húzja ilyen dolgokat. Szép. Még az orrát ki fogjuk szerezni. Ezt kibaszhatom, csak kiszerezni, jó? Szóval a jawline-t beszírezzük. Aha! Az egy gyönyörű ecsetvarás volt. Folyamatos legjobb, ugye? És akkor most pedig adunk neki egy ilyen mocsokbarna szint. Ilyet a bocsára van, nem láttuk ilyen szít, olyan undorító. Áj, de szép lett. Hát nem látom a kettő kép között a különbséget, esküszöm. Szóval, megyünk vissza ehhez a szíjehez. Ez szép... hát, hogy nem is tudom, félkörívet ide rajzolunk. Ó, Istenem, várjunk. Szép ilyen félkörívet rajzolunk neki. Aztán pedig egy fehérrel pacekó kiszínezzük szépre. Egy jó szép fehér kör ide. Még kicsit a jobba. Szerintem készen is vagyunk, de nevezzük el is el, hogy... hogy kell szévelni. Egy. Save image, jó. Desktop. Nem, ja, itt van név.
El is széveljük. Így. Közben még azért javítgatunk rajta, tehát hogy igen, javítgatunk rajta azért közben, mint például mi a péniszom most itt? Halló? Szóval szépbe javítgatunk rajta, ami azt jelenti, hogy most látva, hogy milyen ritka szar lett. Például ezt így. A Baláj barát azt kijavítsuk. Így. Jó, hát tudod, ez így gyászba kitörlöm, aztán újra kezdem, mert ez rondás csúnyat. Ez túl kicsi lett itt. Ez a szemrészlet, szóval ezt egy kicsit megbővítjük még itt alulról. És akkor ki kell egyenesíteni a paplant alattam. Ott járunk, hogy itt egy ilyen durca olyan szint kell használni, mintha belemártottak volna valakit a... belemártottak volna valakit a kéménybe. Ez bőven szebb lett. Aztán... pedig egy fehéret. Hát az kibaszottan nem fehér volt. Aha! Rájöttem a titkára. Aha. Hát már nem rossz boldana. Hoppá! Adjál ma, menj el! Na szóval, ott jártam, hogy ezt a külsőjét egy kicsit takarítani kell, mert rohatos máj lett. Smoothra megcsinálj, mi egy jó kurva isten érdem. Halló! Nem működik az eraser, mi a... Ja, rossz layer, bocsánat. Ahogy a... Ja, igen. Most már értem a probléma. Aha. Már tudom, mi ott a baj. Aha, jó. Nem akar átváltani a... mindegy. Azért az már adom, széjjel adom. Szépet, szép. Na, haló. Ja, másik layer. Már megint. Nem lett túl rossz, azt kell, hogy mondjam. Nem lett túl rossz, túl jó se, de... aki a kicsit nem becsül, azon nem érdemli. Na igen. Ott jártam, hogy megnézzük a playlistet közben. Nem ez. Hol a playlist? Itt van. Így, de szerettem, bár csak alig maradt a zene. Szóval. Hova szoktam droppolni? Azt sokan kértek. Ide. A legjobb hely, legópébb. Mennyire nem ómi, mert oda. Már megint el fogom kúgolni. Peter Griffin skint hoztam. Ott annyira hogy elszáll az agyam.
Úgy látok, hogy emberünk már meglátta, hogy jövök. Ki is lootott bele egy nagy csicska szar, szóval nem tudja használni. Felszok egy Cluster Kingert, rá is baszok egyet, kettőt, és mi ez? Cheaterek az összes amúgy. Making a file mezli. Remélem nem látta senki a Discord szervert, mert kétlem, hogy jó dolgok vannak benne. Ez kedvencem. Ezt be is állítom majd háttérképnek, még most. Mondjuk kétlem, hogy belát. Ez mennyit foglal? 203 kilobájtot foglal, szóval nagyon kevés. Ugye is XCF file. Mert a GIMP az úgy, igen, tehát igen. Halló, ja? Szeretem a gimpet nagyon. Sok puszi. Remélem most nem lékeltem ki az IP-met. Örülnék. Ez a legjobb zene a világom. Lord, I can change what you find fever. Robbanjon! Nem akarok kiáltolni a zenét megállítani. Gép. Oda fogunk menni egy random emberhez, ha van közmunkám, hogy kommentelünk róla a hajáról. 100%-os CPU kihasználás, 99 lesz a GPU, Dorsi 85 fok. Szóval itt vagy közmunkám, és így sőt felség ide szeretem. Jó, de itt van mellettem. Oda is vagyok valakihez. Betölt, durcában már 70 fokos CPU. Halló, halló, halló! Hallott téged napbarnított meg? Én nem vagyok rasszis, csak utálom a cigányokat már bocsánat. Hát azért biztos van egy oka, miért börtönbe vagy, érted? Közbukkázol.
Ja, jó. Várjál, anya, még videót vetek fel, jó? Várjál, hát még videót... De... még videót veszek fel. Na jó, hát szép közmunkát az uraknak. Tehát, hogy tényleg... legjobb szabadulást kívánok maguknak. És akkor ennyi volt a videó, csubi. Iratkozzatok fel és lájkoljátok, ha szeretnétek több game tutorial videót. A csubi!